a szexvágy, érted? Akkor ők nagyon nagy predátorok tudnak lenni, sokkal nagyobb predátorok, mint a férfiak. És vannak olyan nők, szerintem Letty amúgy nem azok közé tartozik, de vannak olyan nők, akik nem bírják ki egy hétig se szex nélkül. És azok még mindig nem nymphomániások, úgymond, vagy nem tudom, hogy milyen szó van erre. De... azok predátorok, tényleg. Azok megesznek. Rakd be a fagyóba a gumit. Ezt most nekem mondod? Nagyon komoly témáink vannak, jó napot kívánok, ez is sok kalap. De milyen gumit rakja be a hűtőbe? Vagy fagyóba, hogy lehűt? Mi van most? Én már elvesztem teljesen. Nem értem az összefüggést. Na jó van, tehát azt a kurva milyen luk van a szájának. Azt a hidegtől meg úgy visszahozzuk, majd neki pisülni sem fog tudni, csak mint egy lány. Jó, hogy azért akarnátok lehűteni a tökötököt, hogy tovább tudjatok farbolni. Az nem attól függ. Higgyétek el. És furcsa, hogy ezt nem Dávid és Akera mondja. Esküszöm, hogy ilyen izét fog tartani legközelebb, egyszer, nem legközelebb, egyszer csinálunk egy ilyen szexuális tanácsadó streamet, mit szóltak? Szexuális tanácsadás. Mindenki kiadhassa, ami van benne, teljesen nyíltan. Jó napot kívánok, Margaréta. Jaj, abban nekem nem szabad belekeverednem. Miért? Hát ma most is belekeveredtél elég keményen. Szexuális tanácsadásba? Na, fejtsd ki! Túlper... Assz... Aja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 j
beszéltünk pár dologról, és nem hiszem, hogy te azért túl perverz lenné. Szerintem. Vár ki tudja? Lehet, hogy csak én gondolom rossz. A perverz embereknek nincsenek határaik. A határ a csillagos ég, érted? És legyőzzük a gonoszt, meg a szeretet szellemét. Birodalomunk határa a kék. Jaj, hogy magadhoz képest eléggé, ha? Én is tudnék arról beszélni, hogy mik vannak ilyen nagyon izgató dolgok, de hát az már tényleg egy ilyen szexuális streambe kéne inkább elhangoznia. Nálam van-e határ? Hát mondjuk olyat biztos, hogy nem viselnék el, hogy beleszajar szarjanak, vagy belehugyozzanak a számba. Jó napot kívánok, azért na. Na, az a határ valószínűleg. Köszönöm szépen, azért nem állatok vagyunk, meg ilyenek, érted? De maximum ennyi szerintem. Ilyen kaki pisi nem. De amúgy szerintem nincs határ.
Nagyon megyünk a mélybe. Ajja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 j
Ugyan-ugyan. Ugyan-ugyan. Azt még élvezni is tudom, hogyha benézek a barlangba, és bekiabálok. Érted? És visszaszólnak, hogy hello, hello, hello. És aztán megindul a Niagara. Érted? És még meg is mosakodok ott, a Niagara vízesésbe. Az nem ugyanaz, mint hogyha arccal húgyoznának. Jó napot kívánok. Azért na. És sziasztok, hello YouTube nézők, hello, Elden Ring van itt. Sziasztok. De nagy a pinát cicuskám, de nagy a pinát cicuskám, miért mondtad kétszer? Nem is mondtam. Aha, ja, visszhang, visszhang. Visszhang. Szóval nem ugyanolyan szerintem, Lötyi. Még amit kérdeztél, azt nem, de a másikot igen. És az nem olyan, mint hogyha érted. Na én szerinted mondom, ami a lábad között van, az szerinted az milyen ízű? Hogyha már ennyire benne vagyunk. Na látod. Na hát ez konkrétan kb. Szerintem... Szerintem... Mivel nem tudom, szerintem... Kb. Ugyanaz lehet. Mert az is öröm okozta. Anyag. Érted? Öröm okozta. Öröm okozta! Na például azzal nincs bajom a kersze. Azzal mondjuk nincsen bajom. Ha nő is bevállalja, én is bevállalom, úgyhogy... Ilyen, mondom, ilyen korlátjaim nincsenek. A test az test, érted? Úgyhogy... Ő is érzi a tiédet, én is érzem a övét, vagy akár fordítva. Vagyis a sajátját, azt akartam mondani. Máma nagyon jó stream van. Én kimondottan élvezem. És nem olyan szinten. Okádjá. Akkor neked nagyon sok korlátaid lehetnek, akár szava valószínűleg. Lehet, hogy neked van egy listád, nem? Hogy mit lehet, mi nem. Így szexelő, tudod? Ezért benyújtod a kérvényt, ezt itt írd alá mindent. És akkor aztán mehet a unga-bunga. Unga-bunga! Nem, nyomasd, Lötyi, nyomasd, legalább nem lurk van és nem téma, vagyis hogy most van téma, úgyhogy én ezt bírom. Fölnőtt emberek vagyunk, úgyhogy miért ne. Igaz, hogy el, hogy érted, hogy ez... Lehet, hogy valaki ebből tanul. Én meg úgy vagyok vele, biztos volt már veletek is olyan, hogy van az a pillanat, amikor tényleg elkap a hív. De olyan héja, hogy konkrétan szétszeditek egymást, érted? Amikor már tényleg... De az még nagyon eleje a kapcsolatnak, és nagyon még akkor az a... Akkor ismeritek egymást föl testit, meg gyereket, meg ezek a dolgok. És tényleg nagyon héja van, és minden is akkor azt állottan... Úristen! Szétszeded a másikat konkrétan. Na, hát akkor ott nem gondolkozol azon, hogy mit csinálsz, érted? Felkapcsoltuk a villanyt. Lámpiszt.
Hát ez az, mindenki más. Mindenki más. És az a vicces, hogy ha összeszámolnám a barátnőimet, vagy akár szeretőket, vagy akár milyeneket hozzá, tényleg összes más volt. Egyik se volt ugyanolyan. Úgyhogy mindenki másképp csinálja, ez így van. És így összehasonlítva, így azt kell, hogy mondjam, hogy a tapasztalatom alapján az a legjobb, amikor nincsenek korlátok. Mert arra is volt, hogyha valakinek mondjuk a hasára megy érteni, és azt mondja, hogy fúj, meg ilyenek, na hát. Azt totál el tudja venni a életkedvedet is, meg mindentől. Szevasz, viszlát! Közben megölök. Nagyon jó vagyok. Na, takarodjál lefelé, fiam. Áó. Áó. Pocakra. van egy kicsit ellentétek, de semmi baj. Semmi baj. Van egy kis ütközés néha itt a sztorival. Mondjuk annak semmi értelme, érted? Kárba vész anyag. A drága. Dolgok itten. És hol van itt ilyenkor, Nicolettus, nagy szexes témák vannak, most sehol sincsen ő. Pedig ő szokta mindig nyomni. Bélbe. Én nem azt szeretem, amikor a Bélbe megy. Ha már a te szavaiddal élünk. Nagyon furcsa élmény így közben játszani amúgy. És főleg úgy, hogy egyszer lehet, hogy a fateromék nézik meg ezt a videót. Ha-ha! Vagy majd egyszer a unokahúgomék. Szia, hello! Ha lenyelet kannibalizmus, ha kiköpöd meg abortusz. Úristen, ezek akkora hülyeségek amúgy. Ezeket lehet, hogy a 10 évesek találták ki ezeket a szövegeket. Ezek ilyen nyomorék szövegek amúgy. Teljes mértékben. Micsoda? Ufonauta, az mi a faszom? A Holdról jöttél? Vagy olyanok találták ki lehet, akik még soha nem voltak nőve. Vagy nem tudom. Ezek ilyen full szar poénok, ezek ilyen Netflix poénok. Nem tudom, hogy kell fölvenni ezt a fost. Titkos fal. Azt most visszamegyek, megnézem. Tuti lesz egy titkos fal, amit meg kell ütni majd. Húli! A 20. Lehet rosszat van. 20. hónapos feliratkozás. Nagyon szépen, köszi, Holi! Köszi. Köszi.
A 20. hónapot. A Prime-ost. Már nekem is van Prime-os előfizum. Úgyhogy majd Lötyinél fogom beváltani a feliratkozást. Egyszer följomja a streamit. Pont ezen gondolkoztam, hogy amúgy 6,99 eurót elkért tőlem az a Geci Prime, bazd meg. De ugye 3,99 egy feliratkozás, úgyhogy konkrétan csak 3 eurót fizetek érte, úgyhogy... Mert ugye azt adnak minden hónapban egyet ingyen. Szeretnél olyan lenni, mint a Luffy, elszállni a faszba? De annyi minden szeretnél Lötyi lenni, hogy maradjál inkább Lötyi. Én csak háttérből figyelem a csetet. Próbálom felvenni a vonalat, hova kerültem. Hát most nagyon belehúztunk itt a témába amúgy. Nagyon belehúztak itt a fiúk, lányok. Úgyhogy én is azon vagyok, amint te, Holi. Én is próbálom felvenni itt a vonalat. Hol lehet egy... Ez mi a faszom, ez a létre itt voltunk? Nézzük meg. Úgyhogy én szerintem, mert ez egy teljesen fura dungeon, ilyet még nem is láttam, úgyhogy lehet, hogy innen fogunk átmenni tényleg arra a részre. És megnézzük, hogy nincs egy titkos fal véletlen. De nincs. Shit sen. Akkor hogy a pék faszába megyek át oda amúgy? Hé? Itt vagy egy létrának, vagy egy lépcső. Oda hogy a tökönbe megyek fel? Tudja, hogy valami titkos útát kéne találni. Titkos üzenet. Száll a szélben. Igen, szóval nem elég a szóló, neked most már gruppent akarsz, Lötyi, úgyhogy nagyon jó témát váltottál tényleg. Most már én sem vagyok elég, most már be kell venni a srácokat is. De én több kukit nem akarok látni. Elnézést kívánok. Én szólista vagyok. Teljes mértékben. Látni te se? Ja mi, akkor becsukod a szemed közben, vagy mit csinálsz? Jó, nem tudom, hogy ott miattak van. Na mindegy, itt hagyjuk azt a gabonát. Tiri-ri-ri-ri. Tiri-ri-ri-ri. Azt adjuk a fannak. Köszi még egyszer, Holi, a 20. hónapot, köszi. Na. Kell öntenem magamnak itt ilyen vizenyőket, mert abban nincs kiöntve nyit mag. Nézd meg. És amúgy, Holi, már nagyon régóta beszélgettünk, amúgy még akkor, még amikor így aktívabb voltál, még amikor ugye moderátori státuszba működtél, akkor még voltak ilyen voltak gondok a munkája, azóta szerintem azt nem is beszéltük meg, azóta vagy még igen? Az már minden rendben ott? Lehet látni? Vagy átlátsz? Lehet látni, pedig zöld. Igen. Hát ez elég nagy probléma.
Nagyobb csöcsön van. Miré te beszélsz? Ez izom. Összesen tudom fogdik. Ez igazi test. Ez nem Tinky Winky csöcs. Azért még ondagat nem vagyok, hogy olyan nagy csöcseim legyenek. De már vékony se. Hát 3 hónapig nem volt, bevétel aztán helyre jöttem. Most meg volt könyvelő, fassága miatt megbaszott a nap. 1,5 millió forint, szóval kezdődik. Úristen! Akkor pénzügyi hullámokba vagy. Azt a kurva. Durvaságinál. Akkor a könyvelőt meg kell baszni. Az mekkora tűzköpő az te? Jézusom! Au! Futás! Ez baj. Ez elég baj. Hogy az a jó büdös kurva anyád? De azt hiszem volt itt Marika szobor. Tízmilliós bírságot? Azt a kurva. Adtak újra mindenségét? Mekkora szája van annak te? Szóval mi a baj a csöcseim mellett ki? Lök ki. Mi nem kell melltartót forgatni. Hát csak kérdem, értem. Kérdem, hogy mizu. Nagyon baszón néz ki az a nagy csöcsös. Persze, bogáka belecsücsült a füledbe most, tükör előtt fogod a nézeget a legközelebb, mikor mész most dolga. De hogy fogom nézegetni? Ismerem a testem. Minek nézegessem? Áh! Faszodat? Azt hála Istennek! Lejött az a nagy köcsög! Alá megyünk a péniszre. Péniszre megyünk! Ott is van. Szavasz! Bye bye, Sasha! Tadadadada! Tadadadada! Nem nézegetted, neked mutattam. Azért ez különbség. Mi? Jobb lenne, hogyha ilyen tyúkmelyem lenne? Tyúkmelyek? Olyan típus is van. Állandóan csak a mutogatások. Soha nem jó az, ami van. Mindig más kell. Mindig több kell. Mit mutattam Lötyinek a csöcsöm? Itt élő egyenes adásban.
Hol helyezkedünk-e? Aha. Aha. Valaki fut. Futó hangokat hallok. Micsoda! Megnevelni? Hát arról már lekésett mindenki. Teljes mértékben! Nem kérek átnevelést, köszönöm. És azon gondolkodám, hogy ott mi a faszom volt a végén, ott csak az a húzogató? Csak a húzogató, aztán Sanyi? Gyűnne a raj pillangó? Én nem tudom, hogy mitől tudnék szerelmes lenni. Fogalmam sincs. Egyszerűen nem tudom elképzelni. Én inkább már csak élvezni akarom életemet, nem állna előről kezdeni ugyanazt. Ebben a korban nem csoda, hogy nem tudják. Ez lehet. Benne van. Nem, amúgy nem a kor véget van ez. Az a baj, erről nem tudok beszélni nektek, mert ezek, mondom, ezek totális ilyen emberfüggők, hogy ki miért válik volna, amilyenni. Boss fight! Há, és miért kell mindig ennyi ízével ide jönni? Azt a kurva, mi a faszom. Ne! Hogy azt a varázslós kurva agyát, bazd meg. Nem is tudta, hogy jövök már, jött felém 85 ilyen sugár. Ja, hogy a tettek? Aha. De biztos vannak olyan férfiak, akik csinálnának tetteket, nem? Nem hiszem el, hogy nincsenek. Hogy valaki nem ír, vagy nem akarsz találkozni, vagy valami. Biztos, hogy szerintem minden nő kap ilyen üzeneteket, nem? Soha senki nem írt rád, hogy akar vele találkozni, vagy valami. Nem hiszem el. Az egy dolog, hogy én nem vagyok olyan, hogy én ráírok nőkre, meg ilyenek, hogy most... Mert nem vagyok ilyen. Ja, na, ott is van, látod? Ismerkedési lehetőségek. Írnak, hogy szia, Lütyi! Szeretnélek jobban megismerni. Meg úgy kezdik, hogy szia, Mizu! Az a baj, hogy a mostani emberek nem egyéniséget, nem? Mindegyik egy agyhalott fasz. És nem csak a férfiakról beszélek. Unalmasak. Lehet, hogy ez a legjobb szó. Unalmas az emberekre. Szevasz, kecskedémoz! A kurva anyád! Ezt üzenem neked ma. Na, hallod? Csapkod már meg! Azaz. Össze. Üssen! Nagyon szép. Pusztulj meg. Jori Elder Inquisitor. Azt a mennyi szólom lett hirtelátsz ki.
Az gyertya? Úgy néz ki, mint egy dinnye héja, bazd meg. Hát de csak rossz embereket fogták ki, hát ennyit tudok hozzámondani. Egyszer biztos megjön az a igazi. Hát de már megbeszéltük, hogy erre tart a szerető castingot. Úgy érzem, Lötyi, hogy Dávid jelentkezne a szerető castingra. Vagy szerelő casting, vagy szerető casting. Úgy érzem, a első jelentkező megvan. Azon agyaltál, hogy veled van a gond? Hát az is benne van a pakliba. Én is tudom, hogy velem óriási gondok vannak. Mármint így a embereknek. Saját magamban én nem érzek, hogy lenne probléma, mert én így nagyon jól el vagyok. De mindenki azt gondolja róla, hogy én hülye vagyok, érted? És hogy ez nem normális. De nekem meg pont ez a normális. És én nem is várom el, hogy ez másfelé tendáljon. Aha! Átjöttünk erre a titkos útra. Titkos utak! Micsoda? Itt valami láthatatlan köcsögök várnak rám? Láthatatlan köcsög? Level up. Dexterityt fogunk durántani, Dexterityt. Minél erősebbet basszunk oda. Mi az, amit nem adok meg, de nem igazán találtam semmi olyat. Maximum unalmas vagyok a lekötöttség miatt, de hát amíg nem volt a gyerekek, addig az. Ez a baj. Itt a legeleje, amit írtál. Nem azon kell gondolkozni, hogy mit nem azt. Miért kell neked valamit megadnod? Mármint ahogy kaját csinálni a férfinak, vagy valamit. Mondjuk, hogyha nekem egy összekére, ezen kéne gondolkoznom, hogy mondjuk... Nekem egyáltalán nem izgat, hogy most valaki állam főz rám, vagy valami. Érted? Az a legfontosabb, hogy legyenek közös dolgok, amik érdekelnek, és tudjatok normálisan beszélgetni, és még nagyon sok minden. De hogy a túlságos erőteted magad az, hogy te most ezt add meg, azt add meg, az se jó. Nekem is volt már olyan, hogy azt hitték, hogy akkor nagyon jók lesznek, mert ők szeretetből csinálják, meg minden, hogy állandóan főhízlalnak, érted, meg minden faszom. Amúgy ott kezdődött el a főhízlalás, nem csak mondom. Fél éve ezelőtt, három, nem. Úgyhogy... Egyáltalán nem ez a lényeg. Meg kell találni az azonos embert veled. Akit fog érdekelni az, amit te csinálsz, és az is fogja, és a másikat meg akit a másik csinál. És az a baj, hogyha ugye elkezded azt, hogy jó, akkor állandóan neked főzök, meg csak azt csináljuk, amit te akarsz, meg minden. A férfi ember ez hozzászokik. És aztán baszhatod. Pontosan benevelted abba a dologba, amivel nem kellett volna. De amúgy persze vannak olyan férfiak, akik ezt igénylik. Meg vannak olyanok, akik full társos lények és nem tudják elképzelni életüket mondjuk egy társ nélkül. Én mondjuk inkább ilyen szólista vagyok. Én szeretem, hogyha teret hagynak nekem. Tehát én is meghagyom a másiknak. De mondom, ilyen távkapcsolat feelingbe, szerető feelingbe. Ez a legnagyobb, vagy nem tudom. Én ezt jobban
preferálom. Mert régen én se ilyen voltam. Egyáltalán nem voltam én se ilyen, hanem én is inkább az a párkapcsolati típus voltam. Csak aztán én is átmentem a sok szaron, meg minden. Meg történtek más dolgok is, meg faszom tudja. Aztán ez jött be a legjobban. Nagyon fura tehület ez, tehület. Ez ötös. Na, de holnapig, hogyha van megérzésed, akkor mire vagy, miért arra vársz, hogy kiderüljön? Miért nem beszélsz? Miért nem kérdezel? Hm? Uh-huh. És akkor hazudás volt. Tagadás. Hát, akkor húzzon a faszomba. Hát igen, sajnos. Sajnos ez a rosszabbik oldal. Ezeknek miért világít a szemük ezeknek a kecskedémonoknak? Igen, ezért szokott az lenni, amikor én azt mondom egy nőnek, hogy én soha nem hazudok, és megmondom a igazat, és ezt nem hiszik el nekem, és kiröhögnek. És amikor igazat mondok, és akkor azt mondják, hogy biztos hazudsz. Ez már előfordult velem. Imádom amúgy. Patkász! Ja, rengetegszer. Akármilyen hazugságot mondok, elhiszik be az meg, ha igazat mondok, akkor meg azt mondják, hogy ez biztos hazugság. Inkább odaadta a Facebookját, hogy ol... Hát, Lötyi, azt kell, hogy mondjam, a rossz emberekkel találkozol, na. Most erre mi nem tudok mit mondani. A kölcsönös bizalomnak mindig meg kell lenni rögtön. Elejtő kezdve, mert anélkül nincs kapcsolat, ugye. Szerintem az is egyik alapillére a dolgoknak. Szörnyű. Ja, lehet, hogy Lötyinek ez egy külön fétise. Az a legnormálisabb, hogyha senki nem írogat senkivel, hogyha párkapcsolata van. És ezt például, amikor nekem is volt, ezt se értették meg, amikor én azt mondtam egy csajnak, hogy miért rakja bikinis képeket, meg melltartós képeket a Instagramra. Hogy mi a faszér, hogy erre élvezzenek a más férfiak, amikor párkapcsolatod van? És ezt például vannak olyan nők, akik ezt nem értik meg, hogy de miért ne? Na, engem ez zavart például. Vagy hogyha ráír valaki, valamilyen férfi, mert ugye az elkerülhetetlen, hogy, valaki, hogy egy nőre ráírjon egy férfi, és akkor nem küldi el a picsába, érted, hanem még beszélget vele. Mert szerintem ezt egy mondatban le lehet zárni, nem? Hogy bocsi, de most van barátom, vagy párkapcsolatom, most nem szeretnék veled beszélgetni, szevasz. Hello. Na, nekem ennél rosszabb volt, nekem azt kellett bizongatnom. Érted? Ami nem volt. És nem párkapcsolatban, nem barátnői dolgokban, hanem szeretői státuszban. Hogy olyanokra lettem főkérdezve, ami nem történt meg? Amit a csaj talált ki a saját fejébe. Én még csak pislogtam, hogy mi a fasz. De aztán abból is akkor lett a legem. Rendesen úgy érzem, hogy most egy Zoli show van itt amúgy. Nem Mónika, meg Balázs show, hanem Zoli show. Zoli show, szevasztok! És induljon a fal!
És hiú belügyinek a szeretőjét most, aki ott van a fal mögött. Hát már a szeretői szerepkör sem lányállam. Hát igen. Volt, mondom, voltak olyan kijelentései, hogy bazd meg égnek álltam. Ez péletlen. És rendesen... úgymond bele kellett mennem vitákba, hogy olyan dolgokról, ami nincs, ami nem létezik. Hogy hagyjál már békén a faszomba, mert hülyeségeket beszélsz. Mert ugye a nők szeretnek kitalálni ilyen dolgokat a fejükbe általában. Hát gondolom azért, mert a gyerekek megismerik a adott illetőt. Szerintem arra gondol neki. Na! Mit csinál? Necs, mit csinálsz? Ki ez a agyas geci? Hát az milyen remik vannak itt te? Hát kiszívott. Teljesen leszippantott. Micsoda? Jó, le lettem szippantva teljes mértékben. Nullára. Nullára lettem szippantva. Úristen. De micsoda? Hát ezt nem lehet megfogni. Futás. Úristen. Hát ezt nem lehet meg... Jó. Ebben meghalunk. Amúgy. Madness. Ez baj. Nagyon nagy bajban vagyunk. Úristen, milyen hely ez. És nem lehet lovacskázni, sem tudom, hogy elhívni a lovat. Most nézzük, mekkora terület van, és van egy enemy, aki kerget minket egész területen. Hát gratulálok a From Software-nak, komolyan. És még úgy, hogy még lovat sem tudok használni. Aha! Hogy van itt több ilyen szívó is, szippantó. Nem tudok... Hello? Óriási bajba vagyok. Az mi volt az a gyam, amire átmentem? Hát ezt nem hiszem át, komolyan mondom. A probléma elkerülhetetlen, úgy érzem. Faszom. Biztos, hogy valahogy meg lehet ütni ezeket a csöveseket, de nem tudom hogy. És már szippant kifelé. Azért előbb fél kilométert futottam, hogy kerültem vissza ugyanide? De ne! Jó, megint ennyi volt a szójaimnak, leszarom. Hú, geci. Minél jobb helyek vannak ebben a játékban. Úgy veszik a 150 ezer gabonákat, mint hogyha ingyen lennének, komolyan mondom. Ez a gyümölcs? De nem tudom megütni, bazd meg. És
kiszívja a lelkem, nézd meg. Ez egy gyümölcs olyan, mint a szeme. Lehet, hogy ebben a gyümölcsben nem szabad belemenni, mert ezt beizgítsa őket. Úgy nézett ki, nem? Mint hogyha rámentem van és rögtön futott felém. Vagy addig vakok, amíg nem baszok át azon a gyümölcsön. Az hülyeség. Hát az nem jó, hogy oda csaló, mert akkor megbasztak. De már most is lő, úgyhogy ez hülyeség. Anyád. Abba a pillanatban kiszíják a kurva életet, bazd meg. Ezt nem értem. Nem értem. Az a baj, hogy át sem tudok futni. Na, hát ez ilyen gyors leszívás, nem szeretek. Szeretem, hogy a tovább tart a leszívás azért. Az én is élvezzek valamit faszomba már. Jó, akkor hova a pék faszába induljak el? Tudja, hogy van ott valami. Szerinted oda kell csalni? Hát ott abban a pillanatban fut. Nak. De itt se tudom megütni. De mi az, hogy egész életemet lesz így a baszki? De nincs időm, érted? Magához szippant. Olyan, egy porszívó. De megmondhatod akár a nyugodtan, hogyha tudod, hogy mit kell is csinálni, mert csak fölségesen húzom a időt. És még ilyen 58-szor meghalunk. Ja, perizni. Ja, jó, értem. Hogyan perizzek? És hogyha valaki nem perizik, akkor mit csinálsz? Ja, hogy így? Aha. Nagyon jó vagy, Lötyi, köszi. Hát de hogyan... Ja, hogy csak Perivel tudom megölni őket akkor. Na mindegy, most már tovább jutottunk, mint eddig. Az mi a faszom? Legyen itt valami nagy boss, vagy legyen ért. Habár az a baj, hogy értelmetlen, hogy mi ezt itt körbefussuk egészet. Valamit összetudnék szedni szólt, azt elvesztem úgyis. Itt a utak során. Jó, maximum azért egy-két level tudtam hozni, de kurva sokat vesztünk ez véget, hogy ilyen helyeken meghalunk. Neked már listát kéne írnod, Lötyi, hogy mi lennél, nem? Lennél barlang, lennél jó, lennél asztalart. Felügyelőnek? De hogy bújtál a nap. Az még messze van, hogy elbújjon a napocska. Szocska. Borús a idő, milyen jó nektek. Nekem már mondhatnátok valami jó esti mesét, mert reggel 5-kor kell kárnem volna. Olyan jó lesz. De legalább nem arra fogok fölkelni, hogy valaki kurvázik kint. Te nagyobb kurva vagy! Sokkal nagyobb kurva vagy! Amúgy már lassan kéne kávét csinálni, nem? Már illő lenne lassan. Rendben, Lötyi. Neked is jó bicajozást. Hello, szia, szia, hello. Te bonfire.
Na, és ennek a bombfejernek mi a lényeg, hogy ez most itt van? Mit kell nekem itt találnom? Ez nagyon idegesítő, nem lehet tovább használni amúgy. Patkány szok, nagyon nagy veri még patkány! Jó lenne, ha valami varázsitalla vagy valami varázsgömbbe visszaszerezhetnénk eddig összes elvesztett szót. Ezt a kurva. Kíváncsi lennék, mennyit kaptánk vissza. A sárga szemű démosz. Mindig odaállt jut eszembe ilyenkor. Ott volt a legelején a sárga szemű. És itt ennyi volt, hogy főjöttünk egy sziklafalra és csókolom. Térkép felé kellett volna ellátogatni. Hát ez egy nagyon szar terület. Itt futottunk elő végig. Na mindegy, én inkább elmegyek a térkép először. Úgyis van itt bonfire-öm. Legalább lássuk, hogy mi van. Bonfire. Ha eljutunk odáig. Lényegben azért akartam megcsinálni ezeket a tényleg ezeket a köröket. Ja, hogy itt van ez a csöves. Jó napot! Hogy minél több szót szerezzek. Medding Hand. De hát kurvasokat vesztettünk. Na ott kell lenni a térképsznek. Térképsz. A testemről már majdnem leizzadt a ruha. Amúgy. Fölveszem a térképet, aztán csinálunk kávét. De nem hiszem, hogy 8-ig fog durradni most a stream. És nyitvak, iszunk egyet? Mit mondasz? Kecske. Kecske. Egy fenevi. Nehéz kesen, de azért. Bazd meg, megbabonázok a kecskékbe, szarok. Jó, megvan a térkép. A térkép. A church. A church. Na nézzük meg, most elvileg meg kell lenni egész térképnek nekünk. Pa-pa-da-da! És ott is van a egész DLC térképe. Epe. Térképepe. Szóval ezen a tehületen vagyunk most a tehületen. Ugye ezt a felső részt jártuk körbe itt a gyönyörűen. Így, és akkor még ezt a alsó részt nem jártuk itt körbe. Itt errefelé. Nagyon nagy kukiságok vannak errefele, de majd még egy gyorsan körbefutom, megnézzük, hogy van-e itt boss valahol. Biztos, hogy kell, hogy legyen valami bossnak szerintem.
Hol itt? De szerintem ez ilyen. Ugye az összes térképet összeszedtük úgymond. Úgyhogy itt csak egy bosszom van, a sárkányka. Akit majd mindjárt megyünk megvaszni. Hát szerintem, ja. Mondom, ott csak egy boss van bent, a sárkány, úgyhogy ott más nincs. Az a legnagyobb sárkány. Úgyhogy kíváncsi vagyok. Vagy ezen a területen van boss, amúgy valaki tudja? Mert akkor rögtön oda lehetne irányítani itt a emberemet. Mert most már csak akkor boss találkozó lesz. Eddig pazban még benne is elkezdett esni első, mi a fasz? Úgyhogy megnézzük a sárkányt és rámegyünk a utolsó bossra. Még a maradék időbe. Biztos, hogy van itt valami, mert nem hiszem, hogy itt csak lenne egy ekkora terület, most nincs is semmi, úgyhogy mondom, ezen a részen még nem voltunk, de... Mondjuk talán még itt lehet, hogy van valami, nem? Mondjuk itt is vannak ilyen izék, csomók. Csomó, csomó, csomó. Jagged Peak Summit. Na, evek pössenteni, csinálunk egy kávét. És aztán megpróbáljuk megölni a nagy sárkányt. Nagy sárkány! Múltkor láttam olyan videót, hogy valahogy így le lehet pauzolni a játékot amúgy. Valami olyan helyre kéne elmenni, ahol nincs ilyen maranagy izé. Hangzavar. Fú. Na itt jó lesz. Csak nem basztak meg minket, nem? Amíg itt vagyunk. Leülök a bonfire-hez addig. Amúgy ott lent délen, én láttam részeket másoknál, ott is van még valami. Na itt hol lent délen? Hol itt? Pedig itt én jártam, azt hiszem. Igen. Ja, hogy itt valahol itt, ezeken a szigeteknél? Vagy ez? Na mindig biztos, hogy hagytam ki még izét, bonfire-t, meg biztos, hogy hagytam ki cuccokat. De nem baj. Mindjárt jövök. Aztán majd oldjuk a továbbiakat. Meg kell lenni úgyis sárkányt először. Mindjárt érkezem. Hagyjunk valami zenét. Ilyen techno zenét. Töcnót. Most töcnó lesz. Na mindjárt jövök. Thank you.
Na háj! Pillanat. Nem tudom, hogy kis üzek. Mennyit már készülök? Háj, az van. A hájok. Ja, a nyitmak mindig készen áll. Ja, tényleg most nézem, hogy azok gandalfok, bazd meg, tényleg. Na, egészség, srácok. Egi. Magnifik! Most azért megcsípett. Tök életes! Nyomok ezt Strongbolt én is. Ez az hajnali kettő, ez az! Gyerünk, alkohol! Nagyon jó. 50%-os a Strongbolt. Hát igen, nem lehet rögtön túlzásba vinni, na. Na. Szóval, a helyzet a kövi. Sárkányszokat fogunk. Hajnali kettő kimaradt ebből a szexuális témából. Eltűnt. Jagged Peak. Meg Nicolettus is. Nyomjak mellé 52-es baraszkot is ezekben a melegekbe? Hát szerinted ez kérdés abban a pillanatban. Ha már mi is itt iszogatunk, akkor már... Na, érted. Kötelező. Na go! Batszuk meg a sárkányzt. Sárkánybaszó. Na, most fogunk meghalni. Huhu! Szia sárkány! Ne! Még ezt is többször meg tudom ütni, mint a előző Nokeddit amúgy. Azaz, üsd a fejét, fiam! Végre csinálsz valamit. Az baj, magán lászadik. Nem, menni kell. Ez baj, ez kurva nagy baj. Jézus Úristen. És stamina gyilkos boss. Mikrofon. Ja, már meg is rendelted a mikrofon? Az igen. Szét összesületünk itt a szokkáros. Jó, ebből vége lesz még egy-két próbálkozás azért. Beteg ez a sárkány amúgy, e is nagyon epiken nyomja.
Nagyon elmebeteg bosszok vannak itt ebben a játékban mostanában. Így a vége felé aztán tényleg. Na, még nem nyomtam be a szirupot. Ajaj, segítség, szia! El Diablo sárkány! Ez mi ez a csücsök? Ja, hogy... Ugye itt is a fejet kéne ütni, de hát... olyan sokszor nem kerülök kontaktba a fejeskéjével. Úgyhogy annyira nem egyszerű ez a... ez a dolog. Jó, szerintem már most elvesztettem megint azt a szójelmet, amit előveszettem, de már mindegy. Vagy ebből már nem állítok. De hogyan kapsz el, gecik? Hát kitott Joe talán. Azért inkább egy három Nameless King-el verekednék, komolyan. Fejet kéne ütni, a fejét kéne ütni. Na gyerünk, üsd a fejét! Azaz, dírd úr! Hát ez sokat számított most. Nézzük, amire odaérek. Elmegy onnan, érted? Azaz! Jó, még ebből kéne 85 üdés. Na ezt beszoktam. Amúgy tuti ezt is lehettem Strength izével build-e ütni a sárkányt. Huhú! Átváltozott szuper csillagharcossá. Supercsillagharcos sárkány! Jó, ez egy állat. Nagyon-nagyon sokat szállított. És azért mondtam, hogy a strength build jobb lenne, mert ilyenkor, amikor egyszer meg tudom ütni nagy nehezen a fejét, akkor nem ilyen kicsi gecit ütök rá, hanem nagyon nagy gecit. Tehát a különbsége? Szevasz, Varga, szia! Huhu! Jézus úristen! Micsoda! Micsoda tűzi játék! Illetve valahogy elcsurgott. De elhozott. Most gondolkodásokban vagyok. Jó, megnézzük, hogy a utolsó boss-t pedig arra jó a vérzés sebzés, azt hiszem. Melyik az a, az a, az a bonfire? Nem tudom, melyik az. És az utolsó bossnál azt hiszem jó, jó ez a, ez a build.
Amúgy azt kéne ezt a gecit legyőzni, aztán húzni a faszom be Elderingből. Oké. Okay. Radan! Radan! Parire, facile. Ah. Az a baj, hogy itt meg nincs időm behívni a másik, másodlagos emberemet, érted? Mert azonnal megbasz. Na, most engedte. Próbáljuk kitanulni ezt a támadást. Nem hiszem el, hogy ez a boss csak két fázisú amúgy. Főleg, hogy tényleg ez az utolsó. Mert ez ilyen túl egyszerűnek tűne. Jó, hogy annyira beteg a második, hogy azért. Mert az első fázis az nem olyan veszélyes. A második az tényleg az, hogy azért. Nagyon megzavarodik. És akkor ennyi a játéknak, hogy ezt megadod. Nem. Nem szoktam előre nézni embereket, ahogy játszok. Én egyáltalán nem is nézek Twitch-et már amúgy. Lord Brother. Nincs kit nézek. De egyszer harcoltunk. Igen, most hozzácsatlakoztassa magát, igen, ismerjük. Hát lettünk kívül, persze, de hát ezt nem kell mondani. Ne! Na oda néz! Az bekapta a vérzést. Mondom, ez ellen a boss ellen jó ez a build. Szóval inkább legyőzöm ezt először, mint a sárkányt. És átcserélném a buildet. Szóval ez ellen ember ellen nem rossz ez a build. Vagy ez a vérzés build. Szerintem azért volt már rosszabb. Rossz is, mint ez. Na most meghalok. Rossz volt a ütem, ahogy elkezdtem ugrani. Meg gondolom könnyebb lenne, hogyha összeszedtem volna összes szart, amit kellene. De legalább... Figyeljetek, a sima alapjátéknak a bosszá, utolsó bosszá viselje. Szerintem ez sokkal könnyebb boss, mint a Sekiroba utolsó boss. Mármint már csak ennyi alatt, hogy azt mondjátok, hogy két fázisú a boss. És már két kör alatt állítottunk oda, hogy a hármred életét levettük. Úgyhogy... Már csak ezért is mondom. Aztán lehet, ha meglepődök, és még mégsem ennyi lesz. Hát ez annyira, ez annyira jó. Ez a one shot. Nem tudom előhívni emberemet. Utolsó final boss.
Meghasználhatnánk mindenféle ilyen szart, ami itt van inventoriba. Soha a büdös életben nem használtam ilyeneket. Csak amikor már nagyon keserves voltam. Biztos vannak itt nagyon jó cuccok. Na, ezt főszipőt gyűjtük. Csak azon múlik, hogy jön ezek, hogy jön? Most nem jön. Ah! A kurva életfaszát! Be kéne kötni egy katétert a tökibelnek a csávónak. Folyamatosan szippantsa fel az életet amúgy. Az jött be eddig enni a bossnál, hogy kidodzsolok, ütök. De csak ilyen egyet, mert ha nagyon elhúzom a ütéseket, ugye, akkor aztán nem tudok kidodzsolni. Most ilyen. Azt a kurva, hogy gyorsan rám törekték. Jó, akkor ez most megint halál. Semmi baj. Ő csak majdnem legyőzte Maléniát?